30 milliárdos fejlesztés, új és modern faanyaggyártó üzemet avattak Vásárosnaményban, a beruházás 120 új munkahelyet teremtett. Felkészült a vízügyi igazgatóság, őszi ellenőrzésük lezárult, a térségbeli vízügyi létesítmények kiváló állapotban vannak. Új őstermelői igazolványok, a régi papíralapú okmányt egy plastikkártya váltja fel, januártól anélkül nem lehet árulni a piacokon. $30 milliárd beruházás a Berekben, mától újra gyártanak USB lapokat Vásárosnaményban. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Európa egyik vezető faanyaggyártója, a Swiss Krono új és modern gyártóüzemet avatott, a beruházás 120 új munkahelyet teremtett. Új gépekkel, a legmodernebb technológiával ismét üzemet nyitott a Swiss Krono Kft. Magyarországon. A faipari cég 2010-ben a gazdasági válság idején bezárt a vásárosnaményi telephelyét, azonban az elmúlt hónapokban rekordgyorsasággal új csarnokot épített a településen. A magyarországi telephely újranyitása fontos a Swiss Krono Kft. Életében. A cég Svájcon kívül az első gyártóbázisát Magyarországon építette ki, ezért is örülünk, hogy újból működik a Kft. Ebben az országban. A cégcsoport egyébként jelenleg 8 országban, 11 telephelyen gyárt hasonló forgácslapokat. A svájci cég nem csak a település gazdasági mutatóit emeli, a város több területen is segíti. A gyáratadó ünnepségen az igazgató tanács elnök asszonya egy 6 millió forintos csekket ajándékozott a helyi sportcsarnok felújítására. A csarnok természetesen munkahelyteremtő beruházás is volt, mondta Filip Sándor, a település polgármestere. Az új telephelyen 120 ember dolgozik. A Swiss Krono Group új gyárának indulása azt hiszem, hogy nem csak a családok, hanem a város életét is szebbé és jobbá teszi, de mondhatjuk azt is, hogy gazdagabbá, hiszen 120 új munkahely jött létre ezáltal. Ugyanakkor azt is látjuk, hogy a városi költségvetésünkben az egyéb iparűzési építményadó és gépjárműadó kapcsán ez a gyár 40-50%-ot fizetett be a korábbi időszakban. Úgy hiszem, hogy ez is nagyon fontos, hiszen ez a gyár sikeres, akkor a város költségvetése, a város működése, a beregi emberek, a vásárosnaményben élők mindennapjai is eredményesebbek és sikeresebbek lesznek. Éves szinten ez a bevétel közel 90 millió forintot jelent Vásárosnamény költségvetésében. Ez az összeg az elmúlt években nagy űrt jelentett a város számára. Most azonban, hogy a cég újra működik a településen, bíznak a hosszú éveken át tartó sikeres együttműködésben. A rendezvényen a külgazdasági és külügyminiszter helyettes kiemelte, Svájc a 8. legnagyobb befektető ország hazánkban. Politikailag nagyon jó a kapcsolat az országaink között, de szerencsére azt kell, hogy mondjam, hogy a gazdasági kapcsolatok is egyre komolyabbak. Magyarországnak egyébként külkereskedelmi többlete van Svájccal kapcsolatban, tehát mi többet exportálunk, mint amennyit importálunk Svájcból, tehát Magyarországnak mindenképpen egy jó biznisz Svájccal üzletelni, és hát jó hír azt látni, hogy 2015-ben is több mint 10%-ot nőtt a külkereskedelmi forgalmunk. Én úgy érzem, hogy mind a két fél megelégedésére látszik az, hogy nagyon sok svájci cég talál még minket. A svájci cég természetes nyersanyagból dolgozik, fontos számukra az egészségkímélő és környezetbarát technológia. A vásárosnaményi telephelyen a termelési hulladékot egy speciális biomassa erőműben elektromos energiává alakítják. A próbatermelés még júniusban kezdődött a csarnokban, a beregi gyárnak pedig komoly éves tervei vannak a termés mennyiségre. Mindenképpen a cél a 300 ezer köbméternek a teljesítése. Hogyha a gépek optimálisan fognak működni, akkor van rá kilátás, hogy akár ennél nagyobb mennyiséget is le fogunk tudni gyártani. Az itt előállított forgácslap mennyiséget nem csak hazánkban használják majd fel. A Vásárosnaményi gyár a nemzetközi piacot is ellátja majd. Többek között nyugat- és dél-kelet-európai, valamint ázsiai exportra is termelnek. Az USB lapok az építőipar, a bútorgyártás és a belső építészet számára is alkalmasak és egyben népszerűek is. Kiváló állapotban vannak a vízügyi létesítmények a Felső-Tisza vidékén, az idén átadott és üzembe helyezett árapasztók pedig garantálják az árvízi biztonságot a térségben, mondta a Feti Vízik vezetője az igazgatóság mai értekezletén. A szakmai találkozón az ár- és belvízvédelmi rendszer őszi felülvizsgálatát is értékelték. Elhangzott, a társulati csatornák felújítását az igazgatóság folytatja jövőre, valamint a Kállai főfolyás völgyében lévő belvízelvezető és tározórendszer is korszerűsödhet.
Ezeket a képeket nyáron készítettük, amikor a Felső-Tisza második legnagyobb árvízi tározójának, a Beregi Árapasztónak ellenőrzését próbáját tartotta a vízügyi igazgatóság. A Szamos-Kraszna közi és ez a tározó nyújtja a legnagyobb védettséget egy esetleges árvízzel szemben. A két komplexum üzemképes, és ezáltal jelentősen javult az árvízi biztonság megyénkben is, emelte ki Bodnár Gáspár igazgató az ár- és belvízvédelmi rendszerek őszi felülvizsgálatának záró szakmai értekezletén. Hozzátette, 2017-ben folytatódnak a töltésfejlesztések az új mértékadó árvízszinteknek megfelelően. Az igazgatóság idén új feladatot is kapott, a mintegy 2200 km hosszú társulati csatornák megújítása, karbantartása a vízügyhöz került. Csatornákat újítottak fel, és új szivattyú telepeket is létesítettek. Új feladatot adott az a helyzet, hogy a vízhiányok miatt szárazon álló tározóknak a letakarítását is el kellett végeznünk. Ehhez szerencsére új erőforrásokat is kaptunk, korszerű, nagy teljesítményű fenntartógépeket állítottunk üzembe, kaszálógépek, traktorok, erőgépek, kotrógépek, illetve folyamatosan 2000 főt foglalkoztattunk a rendszerek karbantartásán a közfoglalkoztatotti program keretében. A belvizes területeken a szivattyú telepek megújítása napirenden van, emellett a Kállai főfolyás völgyében lévő belvízelvezető rendszer és tározó rendszer is korszerűsödhet. Magyar-ukrán közös program indulhat, síkvidéki tározók épülhetnek uniós forrásból a határ mindkét oldalán, erről már kormányközi megállapodás is született. A tározóknak nem csak az árvízi védelemben, hanem a vízgazdálkodásban is fontos szerepük van. Nem csak ár- vagy belvízvédelemről van szó, hanem a vízkészletek megfelelő elosztásáról és a vízminőség védelmével is foglalkoznunk kell, hiszen ezek mind naponta jelentenek problémát. Például az idei évben hiába volt csapadékosabb az időjárás a megszokotthoz képest, vízkészleteink nem nőttek, gyakorlatilag továbbra is több tározunk szárazon áll, és célunk az, hogy ukrán területekről, ha lehetőség van rá, gravitációsan vezessünk át használható vizeket, akár a Beregi, akár a Tiszaszamos közirendszerbe. Itt pedig 20 szakmérnök számítógépen modellezi, tervezi, mi a feladat egy esetleges árvíznél. A Bajai Eötvös József Főiskola szakmérnöki képzését Nyíregyházán az igazgatóság végzi. Az árvízi védekezésben képzett mérnökökre van szükség, akik felkészültek és kellő gyakorlattal bírnak egy árvízi helyzet esetén. Elbocsátja 4 szállodájának dolgozóit az Erzsébet üzemeltető Kft. Sajtóértesülések szerint a cég december 31-i hatállyal szinte az összes dolgozójától megválik, ez érinti a nyíregyházi szállodát is. A Szabolcsi megyeszékhelyen Sóstón működik a 140 férőhelyes Erzsébet szálloda. Az Erzsébet program pályázatának köszönhetően évente átlagosan 5000 vendéget fogadnak, azaz szinte egész évben teljes kihasználtsággal működik. Sajtóértesülések szerint az elbocsátások összefügghetnek azzal a törvénymódosítással, amelynek értelmében az Erzsébet Vagyonkezelő Kft. Kezelésében lévő ingatlanok december 1-jével visszakerülnek a Magyar Nemzeti Vagyonkezelő Zrt.-hez. Kerestük a cég képviselőit, egyelőre nem kaptunk hivatalos tájékoztatást a részletekről. Év végéig mintegy 37 ezer őstermelői igazolvány érvényessége jár le országszerte. Egy jogszabályi változás miatt ez azokat is érinti, akik már érvényesítették a 2017-18-as értékesítési betétlapokat. A régi papíralapú okmányt egy plastikkártya váltja fel, amelynek több előnye is van a korábbi igazolványokhoz képest. Ám anélkül januártól nem lehet árulni a piacokon. Így néz ki a gazdák új őstermelői igazolványa. Egy jogszabályi változás miatt a papíralapú okmányokat ezek a plastikkártyák váltják fel január 1-jétől. Több előnye is van az újításnak, véd a hamisítás ellen, a csip egyben adathordozó is és 5 évig érvényes. Az igénylés után egy 60 napig érvényes igazolást kapnak az őstermelők, annyi idő alatt pedig postázzák számukra az új kártyát. Azoknak, akik 2017-re és 2018-ra is akár a betétlapot 2015-ben megérvényesítették, azok most hatályát fogják veszíteni, úgyhogy arra kérünk minden őstermelőt itt a megyében. Bár itt a megyében egy kicsit ezt hozzátenném, nem nagy számban jelentkeznek ezek az őstermelők, ugyanis mi, amikor jöttek érvényesíteni, akkor nem ajánlottuk, hogy 2017-re és 2018-ra is érvényesítsék meg, ugyanis nem baj az, hogyha az őstermelők találkoznak legalább évenként ebből az alkalomból a
a falugazdászokkal. Rácz Imre szerint ez azért is lenne fontos, mert az őstermelőknek előre meg kell határozni, hogy milyen növényeket fognak termelni, és nem biztos, hogy 2-3 évre előre már kiszámítható a termésmennyiség. Ha a betervezett számításokban pedig változás van, azt úgy is jelenteni kell. Ezért javasolt inkább az évenkénti betétlap kitöltés. Az őstermelői kártya az árusítás feltétele is. Az az előnye, hogy a piacon az ellenőrzések, vagy bárhol az ellenőrzések, a NEIBIK, ha ellenőrzést végez, akkor ez a kártya tartalmazza mindazokat az adatokat, amiket itt berögzítenek a falugazdászok, és mondjuk ha banánt nem iratott itt be, akkor a piacon akkor banánt nem árulhat. Azok, akik nem újítják meg az igazolványukat, nem árulhatnak január 1-től a piacokon sem. Itt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében megközelítőleg 2000 őstermelő van a megyei agrárkamara adatai alapján. Közülük a legtöbben szántóföldi növénytermesztéssel foglalkoznak. Barakkot építettek Nyíregyháza belvárosában. A különleges multidéző kültéri tárlatról hamarosan szólunk. Előtte nézzük a híradó további témáit. Idén is 2 tornán léphetnek pályára az év végén Nyíregyházán a kispályás futballisták. November utolsó hétvégén a Nyírerdő Retro Rádió Kupa öregfiúk tornán, december közepén pedig a Szabolcs Takarék karácsony kupáján rúghatják majd a labdát a csapatok. Megszerezte 5. győzelmét a szezonban a nyíregyházi kosársuli. Farkasinszky Gyuláni együttese az amatőr nemzeti bajnokság 6. fordulójában lejátszott mérkőzésen idegenben 74-48-ra nyert az MTK Budapest 2. csapata ellen. Mintegy 800 ezer magyar állampolgárt hurcoltak el hadifogolyként gulág táborokba a Szovjetunióba, az ő emlékükre nyílt kiállítás a nyíregyházi Kossuth téren. A városközpontban fa szerkezetű barakkot építettek, amelyben úgynevezett 2 nézőpontú képeket láthatnak az érdeklődők. A fotókon orosz levéltárak régi képeit és magyar túlélők jelenkori képeit helyezték egymás mellé. 2 nézőpontú fotók a Kossuth téren felállított fa barakban. A Szovjetunióba hurcolt politikai foglyoknak és kényszermunkásoknak állít emléket a kiállítás. A szovjetek a II. Világháborúban elfoglalt területek lakosságának egy részét munkatáborokba kényszerítették. Több száz napon át embertelen körülmények között dolgoztatták őket a Szovjetunió távol fekvő keleti és északi részein. A Gulág Emlékbizottság keresett fel magyar túlélőket, akiknek jelenkori képeiből és orosz levéltárak régi fotóiból készítették ezeket a különleges alkotásokat. A cél, hogy érzékeltessék, mekkora különbség van a mai és az elhurcoltak akkori életkörülményei között. Elsősorban most a magyarokra, illetve a nyíregyháziakra és Szabolcs-Szatmár-Bereg megyékre emlékezünk, akiket a kommunista diktatúra kezdeti szakaszában, ugye 45-46-ban hurcoltak el Szovjetunió különböző pontjaira, és akik különböző munkatáborokban az úgynevezett összefogó néven gulágon töltöttek hosszabb, rövidebb időt. Ugye összesen 800 ezer magyar állampolgár került ki a Szovjetunióba hadifogolyként, és abból 200 ezer ott az embertelen körülmények között lelte halálát. Természetesen nem csak férfiak dolgoztak a gulág táborokban, az ott raboskodó nők aránya 1945-ben már a 30%-ot is elérte. Kint született gyermekeik szabadnak számítottak, így őket pár hónapos korukban elvették az anyáktól és árvaházba kerültek. Nemtől és kortól függetlenül az ott fogva tartottaknak naponta 2500 kg szenet kellett kitermelniük. A plusz 40-től egészen a mínusz 42 fokig dolgoztatták a rabokat, akiknek épp hogy csak annyi ételt adtak, hogy ne haljanak éhen. Az előre kiírt napi 12 óra munka sokszor még a 16-ot is meghaladta. Magyarország ma hál' Istennek békés körülmények között él, és a magyarok békés körülmények között lehetnek. Azért ez visszatérő dolog az emberiség történetében, amely körülbelül 6000 éves és 6000 év alatt rengeteg ilyen dolog történt meg, amikor maguknak győztesnek hívők, a legyőzötteket álltak bosszút, elhurcolták őket, megkínozták őket, elégették őket. Ez nem egy új keletű dolog volt a 20. században az emberiség történetében, mégis, hogyha magunkat modernnek gondoljuk, vagy
vagy eszmeileg előre haladónak, akkor azt tudnunk kell, akár a Bibliából is, vagy másból, hogy az ember embert ne öljön és ne kínozzon meg. Úrik Attila a kiállítás megnyitóján hozzátette, a tervek szerint a nyíregyházi túlélőkről egy kétkötetes könyvet készít majd az önkormányzat. A hagyományokhoz híven idén is két tornán léphetnek pályára évvégén Nyíregyházán a kispályás futballisták. November utolsó hétvégéjén a Nyírerdő Retro Rádió Kupa Öregfiúk tornán, december közepén pedig a Szabolcs Takarék Karácsony Kupa elnevezésű rendezvényen rúghatják majd a labdát a csapatok a Bemiskola csarnokában. Több évtizedes hagyomány a megyében, hogy a nagypályás bajnokságok befejezését követően teremtornák kínálnak játék lehetőséget a kispályás foci szerelmeseinek. A megye székhelyen november utolsó hétvégéjén 24 csapat lép majd pályára a Bemiskola csarnokában. 35 év felett lehet jelentkezni. Igen, hamar megtelnek a csapatok, úgyhogy aki gondolkodik rajta, én azt gondolom, hogy sokáig ne húzza halassza a döntését. Egy nagyon jó hangulatú, barátságos, családias összecsapás ez lényegében a foci területén, úgyhogy én azt gondolom, hogy most is egy igazi, jó, szurkolható, családias esemény lesz. A 150 ezer forint összdíjazású Nyírerdő Retro Rádió Kupán november 26-án és 27-én játszanak majd a csapatok. A társnévadó képviselője szerint érdemes volt elkötelezni magukat a rendezvény mellett. Az eredményes erdőgazdálkodásunk révén azért az ebből termelt hasznot, annak egy részét nyilván egyéb közjóléti tevékenységekre és nem utolsó sorban sportra is tudjuk folytani, tudunk támogatni a rendezvényeket, és ezt örömmel tesszük, hiszen ez is azt mutatja, hogy jó gazdálkodunk, és jut erre is pénz. Az ötödik alkalommal kiírt 200 ezer forint összdíjazású Szabolcs Takarék Karácsony Kupán december 16-a és 18-a között 36 csapat méri majd összetudását. 5 évvel ezelőtt örömmel csatlakoztunk a rendezvényhez. Az igazat megvalva több szálon kapcsolódtunk az akkori sportcentrumnak a jogelődjéhez, több eseményt támogattunk azt megelőzően is, és akkor vetült fel ez az ötlet, hogy akkor karácsony előtt kapcsolódjunk, mint névadó szponzora ez a tornához, de az 5 év is azt mutatja, hogy abszolút elégedettek vagyunk. Személyesen szoktunk megnyilvánulni a torna minőségéről, úgy a szervezőgárda, mint a csapatokat illetően, és ez az 5 év azt mutatja, hogy valóban nagyszerű kezdeményezés mellé álltunk. Az elmúlt évekhez hasonlóan ezúttal is több neves, korábbi és jelenlegi játékos láthatnak majd a pályán a szurkolók. Fantasztikus parkettművészek jönnek ezekre a tornákra el. Egy az, hogy egy nagyon jó alapot ad a Nyíregyházán működő 117 csapat, és a környező megyékből, Borsodból, Hajdúból érkeznek hozzánk csapatok. Több volt NB1-es, vagy éppen válogatott játékos is szerepel ezeken a tornákon. Az öreg fiúknál olyan játékosok is jönnek, ugye, akik nagyon sokat tettek már le a futball asztalára. De az amatőr tornán, ahol minden megkötés nélkül bárki indulhat, ott is találkozunk olyan csapatokkal, akik fantasztikus produkciókat mutatnak be ezeken a tornákon. A tornákon a legjobb csapatok a pénzdíj mellett serleget és oklevelet kapnak, emellett a legjobb kapus, illetve játékos, valamint a gólkirály külön díjban részesül. Megszerezte 5. győzelmét a szezonban a nyíregyházi kosársuli. Farkasinszky Gyuláné együttese az amatőr nemzeti bajnokság 6. fordulójában lejátszott mérkőzésen idegenben 74-48-ra nyert az MTK Budapest 2. csapata ellen. Az NKS szombaton a veretlenül listavezető Szegedet fogadja. Nagyszerűen kezdte a mérkőzést a vendégcsapat, az első negyedet 23-9-re nyerte a Farkasinszky orsolyát nélkülöző NKS. A második 10 perc már szorosabb volt, de 3 ponttal így is növelni tudta előnyét a kosársuli. A harmadik negyedben újabb 15 ponttal nőtt a két csapat közötti különbség, így a záró szakaszban az is belefért, hogy a fiataljaikat is pályára küldő nyíregyháziak 6 pontot leadjanak előnyükből. A vendégek legeredményesebb játékosa a 24 pontig jutó Pap Claudia volt, aki az irányító poszt mellett a 2-es és 3-as poszton is játszott a mérkőzésen. Edzőnk kérésére kitolódtam 2-3-as pozícióba, hogy gyakoroljuk a következő meccsekre is ezt a felállt játékot. Igazából egész jól éreztem magam ezeken a posztokon, azt hiszem sikerült megoldanom a feladataimat.
Az amatőr nemzeti bajnokság keleti csoportjának élén 5 győzelemmel a Szeged áll, megelőzve a szintén veretlen 4 sikerszámláló Vasas Akadémiát. A nyíregyházi kosársuli 5-1-es mutatóval harmadik a tabellán. Az NKS a következő fordulóban a Szegedet fogadja. Ennél a Szegednél vannak hűnőkorú játékosok, de ugyanúgy, ahogy nálunk, ott van az idősebb korosztály is, aki azért a rutin miatt veszélyes lehet számunkra, és ráadásul, hogy nekünk a Szeged az, aki a mumus csapat, tehát mi azért minden évben sikerül valamilyen attrakcióval valami hülyeséget összehoznunk, tehát új támadásban, mint védekezésben. Természetesen azon leszünk a héten minden tekintetben, hogy ezeket a hibákat kiküszöböljük, és megpróbáljuk ezt a Szegedet itt legalább hazai pályán megválni. Ehhez adottak a körülmények, adottak a játékosok, ebből ott mindenki épp és egészséges. Készülünk rá, aztán meglátjuk, hogy mi sikerül ebből kihozni. A nyíregyházi kosársuli Szegedi KE mérkőzés szombaton 17 órakor kezdődik a Szent Imre gimnázium csarnokában. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer röviden. 30 milliárd forintos beruházás a Berekben, mától újra gyártanak OSB lapokat Vásárosnaményban. Európa egyik vezető faanyaggyártója, a Swiss Krono új és modern gyártóüzemet avatott, a beruházás 120 új munkahelyet teremtett. Kiváló állapotban vannak a vízügyi létesítmények a Felső-Tisza vidékén, az idén átadott és üzembe helyezett árapasztók pedig garantálják az árvízi biztonságot a térségben, mondta a Feti vízik vezetője az igazgatóság mai értekezletén. A szakmai találkozón az ár- és belvízvédelmi rendszer őszi felülvizsgálatát is értékelték. Évvégéig mintegy 37 ezer őstermelői igazolvány érvényessége jár le országszerte. Egy jogszabályi változás miatt ez azokat is érinti, akik már érvényesítették a 2017-18-as értékesítési betétlapokat. A régi papíralapú okmányt egy plastikkártya váltja fel, amelynek több előnye is van a korábbi igazolványhoz képest. A Kölcsei Televízió híradóját látták november 9-én, szerdán. Friss hírekkel holnap is várjuk Önöket. Addig is műsorainkért és további hírekért látogassák honlapunkat. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Holnap borongós időre számíthatunk kisebb esővel, akár hóval. Éjjel változó felhőzet lesz a jellemző, párássá válik a levegő, köd is képződhet, csapadék azonban nem valószínű, a változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad, reggel általában -2 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben többnyire erősen felhős lesz az ég, elszórtan előfordulhat eső, helyenként havas eső is hullhat. Mérsékelt marad a légmozgás, délutánra 4 fokig emelkedik a hőmérséklet, fronthatás nincsen térségünkben. Pénteken, illetve szombaton egy tőlünk délre elvonuló mediterrán ciklon nedves levegőt szállít a Kárpát-medence nagy része fölé, a gyakran megnövekvő felhőzetből több helyen eleredhet az eső, helyenként havas eső is valószínű. Vasárnap egy anticiklon lesz a meghatározó, a változó felhőzet mellett hosszabb, rövidebb időre mindenhol kisüt a nap. A jövő hét első napjaiban változékony időre van kilátás, néhol csapadékkal, a hőmérséklet jelentősen nem változik.